Sziasztok! Én Krisztó vagyok, és hát ez egy reakció videó lesz, mert hát Hugo mondta azt, hogy ez a videó egy hülyesség, beteg, meg ilyenek, és ez pont nekem való. És hát megpróbálkozok vele, hát ha valakinek tetszik. Vagy ha nem, akkor is fent marad. Na tök mindegy. Induljon. Hello, Vivian vagyok, és kurvára be vagyok szarva, mert itthon vagyok az öcsémmel, mert anyámék elmentek bulizni, inni, piálni, és én itthon vagyok egyedül, és gépezek, mint minden. Mert az öcsével volt itthon, és most egyedül gépezik. Az igen. Ez ötös. Ötös emberismeretből. Velem egykorú, csak az a probléma, hogy előbb elment az áram, és azóta furi kocsikat látok Mert ahol ti laktok, tudja, hogy nem jár egy kocsi sem, mert hát hol is laktok, várjunk. elsuhanni a ház mellett. Eléggé kiesünk, és eléggé gazdag negyedben lakunk ahhoz, hogy betörjenek. Gazdag megyed, jó. Ott még megérte, hogy sok kocsi jár, mert gazdag megye, ott mindenkinek van autója. De mindenre van megoldás, azt hiszem. Első, amire gondoltam, hogyha anyámék felhívnának, talán, ha eszükbe jutnánk, Ahhoz képest, hogy gazdag vagy, elég szar telefonod van, én úgy látom. hogy mi itthon vagyunk, és lehet, hogy életveszélyben vagyunk, akkor tárcsázzák a Hát attól vagytok életveszélybe, hogy te otthon vagy. telefonszámomat, és én felveszem. Anya! Apa! Én megkérdezném tőled, hogy kislányom, kivel dugsz? És így, és mondanád nekem, hogy én senkivel kirabolják a házat, én akkor is azt mondanám, te dugsz valakivel, kislányom. Hát, Ugye? Körülbelül ez a helyzet. Hát, ha veszik a lapot, hogy mi van. Második dolognak ezt a Schwarzkopf, Sikerülni fog. Schwarzkopf, Sikerülni fog. Nem fog sikerülni. Schwarzkopf, Az. Taft hajlapot gondoltam, mert extra erős. Ilyen 1, 2, 3, 4, 5 az 5-ös, és így Nekem a 6-os az 5-ből. sötét van. Kiraboljuk a házat, és pont ezt mondja, hogy betörő. Amúgy tényleg egy betörő. Miért mondaná ezt, hogy kiraboljuk a házat? Ennyire mondhatnám azt, hogy most én erőszakoló vagyok, bejövök a házba és mondom, megerőszakolok mindenkit egyenként az ujjammal. megölünk titeket is. Én pedig Menjen bele a szádba. kirabolták a házat. Igen, Megöltek bárkit is? igen, Nem. Neki mentek a falnak? nem. Igen. Kihullott a szemük? Aha. Kigyulladt az. Ennyi. A szemem ki van festve. De jó neki. Túlfestve Ez monokli. hajlak. A szemem Öcsét ki van bevertek. festve, mint egy indiánnak. Hát, ha megrémülnek tőlem, hogyha előadom a fogyatékos stílust. Mint például Nem kell. Tényleg nem kell. Szerintem meghallják ezt a videót. Meghallották volna ezt a videót. Már akkor azt hitték volna, hogy fogyatékos vagy. Nem kellett tenned. ne bánt! Nem bírok járni, ez így nem ér! Ugye tudod, hogy aki meg akar téged ölni, az úgy meg is fog ölni, bármit csinálsz. Szóval ez így nem érne semmit. Tényleg nem érne. Körülbelül. Vagy van nálam ilyen 3 lehetőséges mini bicska. Mini bicska! Gratulálok! Még jó, hogy nem mondtam vissza 3 szamurájkardot, ami különböző méretű, hogy néhány milliméterrel. Oké? Következőre az legyen. Ez, ha kicsi az ellenfél, és csak egy kicsit vágni kell rajta, Miért? Hogyha nagy az ellenség, akkor nem lehet azzal vágni rajta? Ezt nem értem. elterüljön. Jó, és kézre áll. Talán odaadom az öcsémnek. Hát, ha A beleállja. kenyérvágókés, nem. Ez a hús. Nem tudom mi, húsvágó, faszom tudja. Szóval Igen. kés.
Látom benne magam, nagyon idióta vagyok. Ugye? Ezzel fel tudom szeletelni a karját. Fizikából 5-ös. Nem. Piaszból 5-ös, mert az emberi csontot nem lehet alapból átvágni. Az egy csontfűrészke. Vagy egy láncfűrész, az még. Na tök mindegy. Miért akarnád feldarabolni a kezét? Miért nem mész ki inkább a házból, hogy inkább az értékeiteket lopjátok el? Pedig elvileg gazdagok vagytok, mert gazdag megyében laktok, vagy hol a pöcsömbe. Akkor ugyanúgy kirabolják a házat, és vissza tudjátok venni. Hogy miért nem hívott fel a rendőrséget? Nincs pénz a kártyádon. És elvileg gazdag vagy. Jól lesz arra lesz. Miközben oda nyúl értem. Nem. Én is se tudtam. Szúrtad És volna vége van a belemagadva. karjának. Másikkal nyúl. És vége van a másiknak. Lábával nyúl. Lábával, de jó neki. Ez jó. Jó. Ez a videó nagyon tetszik nekem, sőt. Talán én is meg fogok ebből csinálni egy videót. Sőt, tudja, hogy meg fogok. Holnap ez lesz az első dolgom, csinálok egy ilyen videót. Oké? Benne vagytok. Hogyha tetszik ez a videó, lájkold, és akkor biztos, hogy fogok ilyen. Vége van a lábának. Másikkal nyúl. Vége van a lábának a másiknak is. És akkor a testével nyúl abban. Azzal hogyan tud nyúlni? A lábát is sem értettem, de még jó van, mert hogyha bajom az ellenség, akkor még tud nyúlni a lábával, de a testével. Testével kijön egy kész, ilyen mutánsok, így, mint a Csernobylban, és így megfog. Szerintem ezek Csernobylban laknak, tudod, ők ott a leggazdagabbak, van egy telefonjuk. Meg egy hang. Ja, még egy házuk. Beledöfök 3-szor, és így pörgetem benne. És Finom. meghal. Jó, Valószínűleg. pont megjött az étvágyam tőled. És a kenyérszeletelő, Nyom, Ami? most kenyére vagyok képes. Kenyér. hát Találkozunk. köböl. Hát így. Azt. Egyszer könnyű harcolni, mert soha. Suhog. Tudja, hogy azt mondja, suhog. Egy erővel, mivel gazdag vagy, tudja, hogy van egy szoborájkart kint így a falon, és mondhatnám azt, hogy suhog. Megfogok egy levelet, és suhog. Megfogok egy... Kötelet. Suhog. Megfogom egy telefont, suhog. Össze-vissza suhog. Megfogom a öcsém kezét, suhog. Kész, ennyi. Oké, minden jó, mi suhog, hát még ha fel kell készülnünk. Súgós ellenfelekkel lesz a dolgunk, le fognak győzni. Na mindegy. Ezt leteszem meg. Dobtad volna bele a lábadba. Lejátszok a késsel, meg az Na, most azt mondja, hogy azt mondták neki, hogy ne játszanak a késsel meg az ollóval, ugye? Na, oké, akkor az előbb mit csinált ezzel a suhogás? Azt véletlenül oda ment volna az öccse a háta mögé, és megijesztette volna, ami lesuhogta volna a fejét. Igen. Hát, Szóval sem menjek így, hogy így van, mert hogy lefelé kell tartani, nehogy balesetet okoznak. Hát igen, mert nem másban tenném a kárt, hanem De, másba tennéd a kárt, hogy meglátta téged. Hát én még azt is sajnálom, aki megnézte ezt a videót. És várjuk, mennyi megtekinti. 70. 20. Szóval nekem is ilyen nézettségem legyen, na. Na, hosszátok meg ilyenek. megbuklik, és szemre szúrnám magam, mint a Happy Tree Friends-ben. Igen, ez nálam Hát az a előfordul. betegbe se neked való, igen. Nézd az öcsét te. Szerintem főszerepet kapsz te benne, hallod. Te leszel White Tyson. De tényleg most a... Te leszel az indiai bohóc. Ja. Az öcsét hány éves lehet? Ön lehet olyan, te 17 vagy. Szüleid kb. Olyan 13, 14 éves, 17 éves, azt hiszem. Igen. Oké, akkor 13 éves gyerek. Na nézd azzal a Happy Tree Friends-et, oké. Jó, még azt meg tudnám érteni, hogy a gyerek nem kapna sokkot, hogy olyan durva besét nézel. De... hogyha a pölő ilyen 5-6 éves, akkor vele nézd, oké? Ja, ennyi. Ez a home videó nagyon fosok. Be vagyok barát. Fosol, mi hasonlításod van?
Nekem is mostanában mindjárt megyek vécére, oké? Ja, aha. Ez hülye. Bocs. Bocs. Nem bocsátunk meg. Most véleményt mondok róla. Hát, én, hogyha a szüleim... Szeme, egyik szeme 2 hetes, az még halványabb. Másik szeme, tegnap vertek be neki, de hogy ez biztos, mert úgy néz ki, mint egy Szerintem a betörők azt gondolták volna, hogy nem megijedtek volna, hanem mondták azt, hogy még nagyobb legyen az a monokli, köcsögök. Igen, a gyerekek meg nem bántják, meg akarják védeni ettől a bohóztól. Ja, nem, igaziból csak azért jönnek be a betörők a házba, mert hogy így a gyereket megvédjék, hogy ez egy őrült csaj, meneküljünk és jó, megöljük. Vagy azt hiszik, hogy... rablók és egy gyomoré. Vagy azt hiszik rá, hogy egy bajom is, hogy gyerekek kézbe futtak és felveszik és elmennek. Nem, szerintem tényleg, hogyha a testével tud nyúlni valaki, akkor én azt így fogom megtapsolni, hogy vagyis hallgassátok. Valami 3 órán keresztül így. Vagy nyúlok a testemmel. Na, Én is nyúlok. na. Ez... Nyúlok a testemmel. Na jó, most én nagyon-nagyon jól fogok értékelni. Nagyon jól értékelek. Én ehhez a videóhoz a 10 mini bicskából 2 adok, mert még kedves voltam ezzel a lányjal. Na, amúgy, sziasztok. Ciao.